Menjünk, lépek a gecebe. Nem tudok, egyszerűen nem tudok mozogni. Hát mindjárt. De várjál, Swixen megvan. A legnagyobb. Most már igen, azt hittem meghalok. Ez maximum most. És egyből nagy... bazd meg, az fixen minimum 800, nem? Ja nem, ahhoz kell még. Az egész képeiről egy darab legyed. Egy kurva nagy. Az már fixen. Az lenne. Igen. Még ilyen... összeköthetne még egy-két darabot. Ahol még kettő kell. Ahol még egy kell. Aha, Nem tudom. aha. Ide kell még egy. Ja, meg ide. Fú, Nice. még 4 kell. Nice! És ezen 2x van. Nice! A kurva, várjál. Max Fin? Még, nehogy. Nice! 4 kell. Nice! Három. Nice! 2 kell. Ad. Hát, Bazd meg, túl nem szép baj, lett nem volna, baj. túl szép lett Azt a kurva életbe. volna. Öröknek. Az jó. Na és most. 2000. Azt! Várjál, 2x az igazán. De csak azon van. Ja. De Nice. így is. Not messing. Matematika nem matematika, zárulódik. Volt egy kis baj, igen. Nagy tukám be van ide baszva. De boldog. Csak mi a fasznak? Harmadikba jöhetne egy lüme. Jajha. Happy Hour. The VR. Yes. És most ide wide. Vagy dinnye. Strawberry. Azt a kurva! 1000 X-et már meg is ütöttük elég hamar. És azt nem értem, mind a kettőnek úgy lett volna kötése, hogyha cserélnek helyet, de nem cseréltek. Nem tudom, mi alapján van. Amúgy kinda random. Na? Csak kiengednénk. Hát persze. Csak előtte bebaszik gyorsan. Hadd jöjjön. Hadd basszam be az is. Mit tudod befogom, hogy geci? Arany. Az arany. Csak nyitnád, nem? Igen. Kinyílik. 100x. 100x. Ha egyszer elfjött, azt akkor ilyen future volt. Nice, még egy patkó, az most már kurva jó, mert rettentő sokat fizet. És majd most jön a boss, megmutatja. Jön inni megint. Hát ott egy izét felvet ez. Ajha! 175x. Szemek kiakadt, de mindjárt nekem is. Kurva sok pénz van ebbe a vonzó most. Most Nehogy elsőre. megölje. De ez a sheriff. Meghalt a sheriff. Sheriff kiiktatva. Itt a sheriff, mi a fasz van? Na, két lejét egy csapásra.
Nem. Hát, egy légy elég. Not bad, not bad. Van még 3 az finish. 10x egy coin. Nem rossz, majdnem 1000x. Mindjárt. Ja. 900. De ma a mai streamben egyébként gyűjtünk a Magyar Vöröskeresztnek. Akkor azt kellett volna beküldezni. Nézzétek, hogy meglövöm a midet. Ajha! Na. Nem is figyeltem, baszki. Nem láttam. De még bármi lehet, bazd meg. Mert ez nem néz ki rosszul. Sőt. Kössön, vagy még egyet? Á, nem ad. Ennyi 1200x majdnem. De miért cserélődött le az anyám a 6-osra, bazd meg? Hát szétütöm ezt a kurva billentyűzetet, geci, és a 6-oson van ez a szájbaszott zonya.